Szeretettel üdvözöllek! Először is szeretném megköszönni, hogy rászánod ezt a pár percet erre a videóra. Szeretnénk mutatni neked egy egészen különleges pénzkereseti lehetőséget. Az üzlet, amiről szó van, egy kanadai vállalat, a neve Hyphen-Tech. A Hyphen-Tech létrehozott egy forradalmian új üzleti rendszert. Ez a rendszer hasonlít az MLM rendszerekhez, mert itt is több szinten fizetnek jutalékokat a termékhasználat után, azonban néhány lényeges pontban különbözik tőlük. Az egyik óriási különbség az, hogy mit kell tenned ahhoz, hogy pénzt kereshess a rendszerben. Eddig az MLM rendszerekben úgy lehetett pénzt keresni, ha te építettél magad alá hálózatot, vagyis toboroztál vásárlókat meg munkatársokat. A legtöbb embernek ezzel nehézsége van, mert nem szeretnek és általában nem is tudnak eladni, meggyőzni, toborozni, és rengeteg kudarc éri őket ebben. Manapság ráadásul egyre több, mert annyi a hálózat, mint égen a csillag, és mindenki toborozni igyekszik, ezért aztán óriási a konkurencia, és egyre több a reményvesztett, kiábrándult ember. A Hyphen-Tech rájött arra, hogy ez nem működik, és más alapokra helyezte a saját rendszerét. Létrehozott egy új megoldást, amit elnevezett Premier Income Plan rendszernek, azaz PIP-nek. A PIP lényege, hogy teljesen másként tekint a tagokra, mint eddig a hálózatok. Nem az egyes tagoktól várja el a szponzorálást és az értékesítést, mert tisztában van azzal, hogy erre csak kevesen képesek. Sokkal inkább azt az erőt használja, amit a hálózat tagjainak együttes ereje jelent. A sikeres értékesítéshez és a sikeres toborzáshoz ma professzionális értékesítőkre, profi kampányokra és anyagokra van szükség. Erre egy hálózat tagjainak nincs képzettsége és nincs pénze sem, hogy megfizessenek képzett embereket. Egyedül nincs rá pénzük. De mi van akkor, ha a csapat fordít erre közös pénzt? Ha a toborzás a cégen belül központilag van megtámogatva, és a tagoknak nincs más dolga, mint az, hogy ehhez hozzájáruljanak. Ebben az esetben a tagok együttes erejéből a cég létre tud hozni egy profi marketinggépezetet, ami biztosítani tudja a folyamatos értékesítést és toborzást. Pontosan ez történt a PIP esetében. A cég felismerte azt a problémát, hogy egy hálózat tagjai nem profi értékesítők, és megtalálta a módját annak, hogy a hálózatban rejlő erőt máshogy használja fel mindenki javára. Hogy működik ez a gyakorlatban? A Hyphen-Tech termékei csodálatos videokommunikációs eszközök, amit a világon mindenki használni tud, akár a magánéletben, akár üzleti vállalkozásban. A cél a termékek népszerűsítése és értékesítése. A PIP rendszer a következő módon működik. A Hyphen-Tech létrehozott egy központi marketing alapot, aminek a neve PIP Builder, vagyis PIP toborzó. Ez a toborzórendszer központi kampányokkal hoz új tagokat. Annak, aki kéri, ezekből az új tagokból adnak 3, és garantálják, hogy mindig lesz 3 aktív munkatársa. Ezért cserébe a tagoknak csak utólag kell fizetni, a jutalékból. A pénz, amit levonnak a jutalékból, bekerül a PIP toborzóba, és újabb toborzó kampányokra lesz fordítva. Így a tagok együttes erejével komoly összegek állnak rendelkezésre a profi kampányokra, és akik nem tudnak vagy nem akarnak toborozni, ezekből részesülnek. Persze felmerül a kérdés, hogy ez miért jó azoknak, akik tudnak szponzorálni, és miért nem vezet ez oda, hogy senki nem akar majd szponzorálni. De erre is megvan a megoldás. Ugyanis a cég óriási ösztönzést talált ki arra, hogy jutalmazza azokat, akik maguk szponzorálnak. Mégpedig azt, hogy a szponzoráló tag az általa szponzorált személyes munkatársak jutalékának 100%-át megkapja minden hónapban a saját jutalékán felül. Tehát, ha valaki szponzorál 5 munkatársat, és ők keresnek fejenként havi 100 000 forintot, akkor a szponzor a saját jutalékán felül keres havi 500 000 forintot ezután az 5 munkatárs után. Gyakorlatilag korlátlan kereseti lehetősége van így annak, aki szponzorál, de aki nem szponzorál, az is el tud jutni akár havi több millió forintos keresethez, hiszen 3 saját munkatársa mindenképpen lesz, és ennyi kell ahhoz, hogy a rendszer automatikusan épüljön. Amikor valaki úgy dönt, hogy csatlakozik a rendszerhez, ennek egyszeri díja $79, azaz körülbelül 23 000 forint. Ezt követően a második hónaptól havi $59 a havidíj, ami körülbelül 17 000 forint. A jelenlegi terjeszkedési sebességet látva, valószínű, hogy néhány hónapon belül saját szponzorálás nélkül is eljut valaki odáig, hogy a jutalékai kitermelik a havi díjait, és már tiszta nyeresége van az üzletből. Saját szponzorálással ez még sokkal gyorsabban megtörténik. További részleteket a termékekről, az üzletről és a marketing toborzó működéséről a www.videokapcsolat.com oldalon találsz. Ez az üzlet ezzel az új működéssel olyan lehetőséget nyit meg előtted, amit hálózat még nem tett lehetővé soha senkinek. Ha szeretnéd kiaknázni ezt a lehetőséget, csatlakozz minél előbb. Ebben segít neked az a munkatársunk, aki megmutatta neked ezt a videót. Köszönjük a figyelmedet!